A film az Európai Unió európai integrációs alapjának támogatásával jött létre. Az exodus szó hallatán általában a zsidó nép vándorlása jut eszünkbe. Azonban vannak családok, akik megjárják a maguk exoduszát. Mai részünk főhőse, Nikola, de nevezzük csak Miklósnak, Kolozsváron született, egy magyar gyökerekkel rendelkező zsidó-keresztény családba, majd Izraelben nevelkedett fel, és felnőtt fejjel úgy döntött, hogy Magyarországon szeretne élni. A neve Miki Rosenfeld. Izraelből jöttem Magyarországra 3,5 évvel ezelőtt. Jelen pillanatilag vezetek egy teniszklubot Gödöllőn, és nagyon élvezek itt lenni. Vajon mi motiválhat valakit, hogy 35 év után Izraelből Magyarországra költözzön? Ahhoz, hogy megértsük, menjünk vissza fél évszázadot az időben, és nézzük meg, honnan kezdődik Rosenfeld Miklós története. Férhez mentem egy zsidó fiúhoz, árva gyerekek voltunk, senki nem mondta nekünk, hogy ez egy olyan bonyodalmas házasság, mert abban az időben a Sztálin korszakban valamikor úgy nevelték a fiatalokat, hogy nem számít, nincsen különbség a két ember között. És mi nagyon boldogak voltunk, és nagyon szerettük egymást, és fiatalok és szépek voltunk. Egész házasságunk alatt, 56 év alatt közöttünk vallási probléma, nemzetiségi probléma nem volt, és a gyerekek se hallottak semmi ilyen problémát között. Ha volt nézeteltérés, persze van egy családnál, de ez a probléma soha nem lett. Elgondolni is nehéz, hogy milyen lehetett a Rosenfeld család élete, ahol a családfő megjárta Auschwitzot, és a katolikus vallású édesanyja nem volt tisztában vele, hogy mit is jelent egy zsidó fiúhoz hozzámenni az adott korban. Ceausescu idejében Kolozsváron nagyon nehéz lett az élet. Kiraktak szépen egyik napról a másikra, mert egy új főnök jött az irodába. 5 évet vártunk a kiutazásra, az egy olyan stressz állapot volt, nem is tudtuk, hogy a gyerekek mire nőnek fel. Ő kicsi volt, a lányom már nagy kislány volt, végül 20 éves korában vittük el a lányomat, és a fiam 13 éves volt, és elmentünk Izraelbe. Mi nem akartunk feliratkozni. Ellenben, amikor már az emberi méltóságba beleütöttek, hogy te nem vagy közénk való. És ha ez a rezsim, és nem is hitte volna, hogy lesz más, így folytatódik, mi lesz a gyerekekkel? Hát akkor azt mondtuk, hogy ezt nem lehet. El kell menni. Nekem el kellett menni oda, ahol mindenki egyforma. Most már volt egy Izrael állam, nem tudtam sok mindent róla, de egy tény, hogy engem ott már kinézni senki nem fog. Egy gyermek mindig más szemszögből látja a dolgokat, mint szülei. Belőlük többnyire még hiányoznak azok az előítéletek, amelyeket a felnőtté válás során táplálnak belénk. Mint gyerek nem éreztem, hogy valaki üldöz engem, vagy valami más vagyok, nem éreztem. Inkább a szüleim ezeket láttak előre, hogy nehogy történjen ilyesmi, és azért én, mint gyerek nem éreztem, ugyanúgy fotballoztam mindenkivel, ugyanúgy mindent csináltunk együtt, nem éreztem, hogy azért, mert az apukám zsidó, hogy van különbség. Miki 13 éves volt, amikor szüleivel együtt új életet kezdtek Izraelben. Ez azonban korán sem olyan egyszerű, mint ahogy ez elsőre hangzik. Képzeljék csak el magukat egy pillanatra a Rosenfeld család helyébe. Ha önöknek kellene kivándorolnia Izraelbe, tisztában lennének vele, hogy kint milyen a helyzet? Lássuk, mit tud az utca embere a Szentföldről. Mi jut eszébe Izraelről? Izrael? Hát ami a hírekben van, de hát ez nem tudom. Nem. Mondjuk kelet.
a volt Palesztina területén van. Nyilván a zsidóság eszembe jut róla. A vallásnak a gyökere. 48-ban alakult, vagy 49. Ez az egész megoldatlan helyzet, ami ott 50 év óta, vagy még régebb óta létezik. Éppen a palesztinokkal balhéznak. Tóra. Sion-hegye. Én még nem voltam Izraelben, ez az igazság. De szeretnék menni. Tel Aviv, Jaffa, Hajfa, Dávid csillag, Menóra. Szentföld, és akkor onnan Jézus Krisztus, stb. Tel Aviv. Az izraeli államot, amely a történelmi Palesztina területén helyezkedik el, 1948-ban alapították. Ezekben az években tömegesen vándoroltak be a holokauszt túlélői és az arab országokból kiüldözött zsidók. Izrael államformája többpártrendszerű parlamentáris demokrácia, hivatalos nyelve a héber, népessége meghaladja a 6 millió főt. Az ország nagy része zsidó vallású, de az iszlám és a kereszténység is megtalálható, főleg Jeruzsálemben, amely mind a három vallás hívei számára igen jelentős szent hely. Továbbá a világ kulturális örökségének része. Az országban jelenleg béke van a gázai övezet kivételével. Ezen a területen a mai napig rendszeresek az arabok és az izraeliek közötti összecsapások, ez érezteti hatását az élet minden területén, így a turisztikai szektorban is, amely komoly bevételi forrása az országnak. Izraelben bárkit visszafordíthatnak a határellenőrzésnél, mivel tartanak az illegális munkaerőbevándorlástól. Erős kormányzati beavatkozás alapján működő fejlett piacgazdaságról beszélhetünk, amelyben a főbb exportcikkeket a gyémánt, a technológiai licenszek és a zöldséggyümölcsök jelentik. A mezőgazdaságban egykor jelentős, kibucnak nevezett vagyonközösségre épülő kollektív települések napjainkra egyre jobban visszaszorulnak. Gyerekként nagyon könnyű volt illeszkedni. Gyerekként próbáltam gyorsan tanulni a nyelvet, ami ment is, egy év alatt már héberül beszéltem. Nekem ez egy nagyon jó élmény volt, mert tudtam, hogy más világban leszek, tanulok új dolgokat. 18 évesen beléptem a hadseregbe, kötelező 3 évet csinálni. Nagyon szívesen mentem, mert úgy nőttem fel ott, hogy szükség van erre. Az ottani fiatalság már 17-18 éves korában ő tudja, hogy megy harcolni a hazájáért. Van benne egy durvaság, van benne egy bizonyos fokú erőszak, mert ezt kérte tőlük az élet. Azt gondolhatnánk, hogy egy zsidó ember és családja igazi hazára lelhet Izraelben, távol a megkülönböztetéstől és az előítéletektől. A Rosenfeld család esetében sajnos ez is kicsit másképpen alakult. Sajnos az országnak annak idején is nagyon nagy befolyás volt a vallásnak. Na most, ezzel nagyon sok problémánk nekünk nem volt, mert én nem voltam vallásos, de feleségem keresztény. Nem tudtam, nem ismertem Izraelt, mert nem foglalkoztam vele. Hogy lesz, mint lesz. És itt a feleségemnek volt egy kicsi problémája. Hogy tud ő beleilleszkedni egy olyan társadalomba, amihez semmi köze nincs? A mi környezetünkben soha nem mondta senki, hogy én nem vagyok jó keresztény, hogy ő nem jó zsidó, és hogy mi nem vagyunk jó házasok. Elkerültünk Izraelbe, az volt az első nagy probléma, hogy jó, de én keresztény vagyok, és ő zsidó. Akkor hogy van? Romániában, ha neved zsidó, akkor zsidó, az egész mindenki zsidó. Na és akkor mi van? És elmentünk Izraelbe, ott kiderül, hogy csak az anyja vallása alapján zsidó valaki. Akinek az édesanyja zsidó, az zsidó. Akinek az anyja nem zsidó, az nem zsidó. Ott már nem voltunk zsidók. Bizony nagyon nehéz körülmények között mentünk keresztül. Izraelben én azt hiszem, hogy nagyon sokan nem vallásosak. Bár innen nézve úgy gondoljuk, hogy Izraelben mindenki vallásos. Aki viszont vallásos, az gyakorlatilag Izraelben egy olyan mély kapcsolatba kerül az emberekkel, ami talán azt mondhatnám, hogy családi kötelékhez hasonlíthatnám. Aki pedig csak felszínes vallásossággal rendelkezik, nem fog gyökeret ereszteni, nem fogja tudni megtanulni a nyelvet, nem fogja tudni megtanulni azokat a szokásokat, kultúrákat, ami az izraelita vallás lényegéhez fog tartozni, nem lesz otthon. Az ember akkor van otthon, ha nem kell viselkedni, mert mindent tudok. És gyakorlatilag ez csak egy vallásos ember tudja megcsinálni.
Miklós édesanyja vallásos volt, csak másképpen. Számára a Biblia 2 kötetből állt, és más módon tisztelte Istent. Sajnos akkor az ottani vallásalapú zsidó társadalomba való beilleszkedéshez ez nem volt elegendő. Én nem a hitem szerint tértem át zsidónak, én mondjuk hivatalból tértem át zsidónak, mert nem volt más lehetőség. Az egy vallás alapon felépült ország. Ott nincs mese, ottan a hitközség temet, a hitközség születését igazolja, és a hitközség házassait. Ott nincsen más. Kínlottunk, hogy áttérhessünk, hogy az én lányom férhez tudjon menni, mert másképp nem tudott volna férhez menni. Az, aki felnőtten veszi föl a zsidó vallást, annak állandóan ismeret hiányai lesznek. Ugye a zsidóság az nagyon pontosan leírja, milyen helyzetben hogyan kell viselkedni. Ha lemegy a nap, előtte mit kell tegyél, mit nem tehetsz, mit kell viszont, mit kötelező tenni. Mit kell csináljak, ha gyerekem született, hogyan kell ezt az izraelita hitben, eljegyzés, házasság, jegyajándék, különböző ünnepek, különböző félünnepek, idegenként fog állni, és úgy érzi, hogy őt nem fogadták be. Pedig semmi más, csak meg kellene tanulni igazából ennek a hitnek a bonyolult szabályrendszerét és világát. Az én szüleim nem neveltek engem vallásos szempontból, de ahhoz, hogy én éltem Izraelbe, éreztem, mi az a vallásos élet. Abból én kiszívtam, ami nekem jobb volt. Amit éreztem, hogy az túlzásban van, azt nem engedtem be. Engem otthon tanítottak, hogy nincs különbsége az ember között. Egyik vallásos, a másik nem. Egyik ebbe hisz, a másikba hisz. De alapilag legyen ember. Miklós gyorsan megtalálta a helyét a világban, és informatikusként helyezkedett el. Szabad idejét pedig a teniszpályán töltötte. Ám az izraeli társadalom tagjainak élete nem csak vallásról, munkáról és kikapcsolódásról, hanem egyéb kötelezettségekről is szól. 42 éves korig be kell járni a hadseregbe egyszer egy évbe, 2 hétre, 3 hétre, attól függ, és az kötelező. Az abból jár, hogy abba hagyod a munkádat, a családot, az üzletet, akármit, és bevonulsz. Ahogy lejárt ez a kötelezettség, éreztem, hogy szabad vagyok, hogy nekem lehet dönteni. Most visszaadtam az országnak, amit ők adtak nekem az elején, nagyon sokat kaptunk. Gondolkoztam, hogy lehet, hogy más életet kéne most előrevenni, mielőtt túl késő. Az új élet reményében Miklós a költözés mellett döntött, és bár kinti életszínvonala alapján megengedhette volna magának, hogy a világ bármely pontján letelepedhessen, mégis hazánkat választotta. Ennek tudatában felmerülhet a kérdés, miért éppen Magyarország? Valahol mindig szeretem magyar lenni, és Magyarország nagyon közel volt hozzám ebből a szempontból, hogy a szüleim mindig hoztak engem ide Magyarországon nyaralni. Én nem úgy éreztem, hogy nyaralni, hanem éreztem, hogy hazajövök. Miklós már 3,5 éve él hazánkban, és mostanra már birtokában van a letelepedési engedélynek is. Az elképzeléstől a megvalósításig azonban igen hosszú út vezetett a magyar bevándorlási rendszer labirintusán keresztül. A 3 hónapot meghaladó tartózkodás esetén tartózkodási engedéllyel, a végleges húzamos határozatlan idejű tartózkodásra jogosultak, pedig letelepedési engedéllyel rendelkeznek. Letelepedési engedélyt akkor kérhet a külföldi Magyarországon, aki 3 évig megszakítás nélkül folyamatosan jogszerűen Magyarországon tartózkodott. Sok papír kellett, sok bizonyítvány, sok nyilatkozat, mindenféle dolgokat, amit én nem tudtam, hogy így lesz, elég meglepő volt. És utána kezdődött a nehéz. Utána a tartózkodási engedély elég nehéz volt, de tudtam, mit akarok, tudtam, mi a cél. Gondolom, hogy minden országban vannak ezek a nehézségek, ezek a bürokrácia nehézségek, és próbáltam tartani egy vidám érzést, de csak utána, amikor meglett, sajnos. A letelepedési kérelemhez vannak kötelezően csatolandó dokumentumok, mint például a születési anyakönyvi kivonat, a családi kapcsolatot igazoló dokumentumok és a büntetlen előéletet igazoló dokumentumok. Emellett
a jogszabályi kritériumoknak való megfelelést igazoló dokumentumok, mint például a megélhetés és lakhatást igazoló dokumentumok. Bizonyítani kell, hogy van a bankban elég pénzed, nem az államra támaszgatsz, és egészségi biztosításod van, munkahelyed van, lakóhelyed van, úgyhogy mindent, amit kértek, megvolt. Nagyon sok idő a papírmunka szerintem. Valóban, a közhiedelemmel ellentétben nem egyszerű Magyarországon külföldiként letelepedni. Ennek ellenére elég sokan választják hazánkat. A statisztikai adatok szerint kb. 180 000 ember él Magyarországon bevándorlóként. Ennél többen vannak azok, akik korábban érkeztek Magyarországra, már megkapták az állampolgárságot, hogyha őket is hozzászámoljuk ehhez a csoporthoz, akkor így körülbelül 350 000 embert mondhatunk bevándorlónak, de még egyszer mondom, hogy ennek egy jelentős része már állampolgárságot szerzett. Gyakran hallani Magyarországon olyan hangokat, amelyek azok ellen irányulnak, akik különböznek a többségtől. Ezek az előítéletek azonban általában sztereotípiákon és nem valódi tapasztalatokon alapulnak. De honnantól kezdve mondhatjuk valakire, hogy előítéletes? Előítéletről akkor beszélünk, amikor egy szociális csoportot negatív attitűddel illetünk. Azonban nem lehet ezt egy egész népcsoportra ráhúzni, sokkal inkább származik az előítélet a családból, a neveltetésből, illetve a társadalomból. Embereken múlik, mert emberek vagyunk, embereken múlik, hogy hogyan fogadunk be másokat. Amikor szociábilisak, amikor együttérzőek, amikor jól alkalmazkodnak, könnyebben befogadják. Azok, akik nehezebben alkalmazkodnak, akik rosszabbul tűrik el ezeket a dolgokat, azok nehezebben. Mi a megoldás? A megoldás az, hogy egymás megismerése, mert emberek jó tulajdonságait kell elsősorban figyelembe venni, a rossz tulajdonságait pedig le kell hasogatni, le kell nyírbálni, azért, hogy ezek az alkalmazkodási folyamatok egészségesek és normálisak legyenek. Antiszemitizmus Magyarországon én személyesen nem találkoztam vele. Ha valakit zavarok, én biztos nem leszek az ő környékébe. Megtalálom az én helyemet azokkal az emberekkel, aki szeretnek engem, és tudják értékelni engem, mint ember. Nagyon szépen fogadtak engem itt Magyarországon, ez nekem nagyon jól esett. És most ez a 3 évben úgy telt az idő, és érzem, hogy itthon vagyok. Ha van egy kultúra, aki képes alkalmazkodni a legszélsőségesebb körülmények között is, vagy a legszélsőségesebb helyzetekben is. Talán azt mondhatnánk, hogy a zsidó ember az. Ők már megtanulták az asszír fogságban, ők megtanulták a babiloni fogságban, ők megtanulták a Nagy Sándor ideje alatt, a hellenizmus alatt, Róma alatt, Pompeius alatt, szóval hosszú évezredek elnyomás, szabadság, ez pedig megtanította őket, hogy hogyan kell egy teljesen idegen kultúrában otthonosan lenni. Mikor mondom, hogy Izraelből jövök, nincs semmi változás. Érdekelte őket, hogy mi van ott, milyen az élet. Nem éreztem soha, mióta itt vagyok, 3,5 éve, hogy valaki mondott valami rosszat Izraelről. Miklós hazánkban mindössze egy táskával és nagy reményekkel érkezett. Kedvenc időtöltésének megfelelően első útja pedig mindjárt egy teniszpályára vezetett. Mikor jöttem Magyarországon, érdekes módon jöttem, egy tenisztáskámmal a hátamon, semmi más. Bementem egy teniszklubba, és bemutattam magam, hogy szeretnék teniszezni valakivel. Ott ismertem egyik tulajdonost, és azóta mindenbe, üzletbe, amit próbáltam csinálni, mindenbe ott volt mellettem, és nagyon sokat segített, és éreztem magam, hogy nem vagyok egyedül, mert mégis egyedül jöttem. Láttam, hogy bámészkodik itt valaki, megy körbe nagy tenisztáskával a hátán, és teniszezni szeretne, és mondta, hogy ezt a Park Klubot keresi, Andrássy Miklóst, és mondtam, hogy én vagyok. És akkor így ismerkedtünk meg, szerintem már aznap játszottunk. Egy ember azonban sokkal könnyebben megtalálja a helyét az adott társadalomban, ha a barátok mellett párt és családot is talál magának, aki segít neki eligazodni az új haza szokásai közt. Nem volt ez másképpen Miki esetében sem. Az én magánéletem úgy alakult, hogy ismertem Anikot, aki bevállalta azt, hogy velem foglalkozik, mert kell egy ilyen embernek, aki külföldről jön, idegen, kultúrával, minden kell, több türelem, és ő ezt nagyon gyorsan felfogta.
két nagy gyereke, aki ők is fogadtak engem nagyon szépen, úgyhogy érzem magam otthon egy nagy családba. Olyan kis kedves volt. Tehát nem volt, ahogy mondják, hogy nyomulós, egyáltalán nem volt. Beszélgettünk, nagyon kis finom volt. Amikor lement a teniszszezon, és úgy szembesültem azzal, hogy nincs már ok találkozni, akkor kezdtem érezni, hogy hiányzik az a kedvesség, az a figyelem, amit tőle kaptam. Még a magukat toleránsnak valló emberek is máshogy állnak a befogadás kérdéséhez, amikor saját családjukról van szó. Vajon Anikó gyermekei hogyan fogadták az Izraelből érkezett és néha még kicsit furcsán beszélő Miklóst? Amikor eleinte Magyarországra jött és bekerült a családunkba, okozott problémát a nyelvi kommunikáció, mivel hogy akkor még a magyar nyelv az neki okozott gondokat, de szerintem így a 2 év alatt nagyon sokat fejlődött, és teljesen beilleszkedett a családba, semmi probléma nincsen, nagyon jól kijövünk, és igazából, hogyha tanításra van szükség, akkor ő tanít minket teniszezni. Nehéz volt nekem tanulni a magyar nyelvet, mert román iskolában voltam, sokkal könnyebb volt a román. Vicces volt, ahogy beszéltem, de én abból a szempontból nagyon bátor vagyok, hogy próbálom kimondani, ha nem is jön, ahogy kéne, de legalább mondom, javítanak, megjegyezem. A nyelvi akadályok leküzdése azonban csak az első lépcső. Sokkal nehezebb a magunkkal hozott hagyományokat, szokásokat átértékelni. Miki egy kicsit úgy jött Magyarországra, hogy ő azért jön ide, mert olyan szeretne lenni, ebben az élet stílusban szeretne élni. Nagyon aranyos volt például az első karácsony, borzasztóan élvezte. Mint egy kisgyerek úgy tudott neki örülni az ajándékoknak. Már az nehézséget okozott, hogy amikor ugye beszéltünk előzetesen arról, hogy mindenkinek ajándékot veszünk, ő megvette az ajándékot, hazajött és átadta. Tehát ilyen nagyon aranyos volt. Én azt szeretem nagyon Mikibe, hogy mindenkihez az első látásra pozitívan áll hozzá. Nincs benne az a magyar mentalitás, ami nagyon sokakban benne van, hogy akkor jó, szia, és tartjuk azt a bizonyos 3-4 méter távolságot. Hanem Miki nagyon-nagyon közvetlen. Jó természetének és pozitív hozzáállásának köszönhetően Mikinek Magyarországon is hamar sikerült új kapcsolatokat kiépítenie. Szerencséjére a munka és a barátok is a teniszpályához kötik. Napjainkban már egy teljes teniszklubnak a vezetője, amely a keze alatt látványosan fejlődött. Nem gondoltam, hogy teniszból fogok élni soha, az mindig volt egy ilyen mellék, nem is hobbi, mert igazából az ugyanúgy mentem tanulni, mikor munka után tudtam kikapcsolódni, ha mentem teniszezni, vagy mentem tanítani teniszt, mentem versenyezni, és ez nagyon jól esett nekem, hogy tudtam összekapcsolni a kettőt együtt. Miklós jelenleg a gödöllői Kiskastély teniszklubot vezeti, ahol megpróbálja megvalósítani mindazt, amit korábbi teniszezői pályafutása során pozitívnak ítélt. Mikor ismerkedtél meg ezzel a klubbal és Miklóssal? 1 évvel ezelőtt erre jártam, kutyával futni voltam, és jöttem be, és éppen egy úriember szerelte föl a teniszklub feliratot a pályára, és megkérdezte, hogy miben segíthet. Ő volt Miklós, kialakult egy jó kis csapat, klub van, versenyek vannak, mindenki teniszezhet, gyerekek, én családi teniszt is folytatok, hordom a gyerekeimet, együtt kijövünk, úgyhogy rengeteg változás történt azóta. Több klubban játszottam, versenyeztem, a világban nagyon sok helyen, és mindenhol próbáltam megérteni, hogy mik azok a dolgok, amit egy teniszezőknek kéne. És próbálom most ebbe a klubba hozni azokat a dolgokat, amit tapasztaltam, azokat a jó dolgokat, amit tapasztaltam, tanulni a hibákból, ami más klub csinálja, és azt szeretném, mint játékos, hogy kapjuk. Próbálom hozni a legjobbat mindenkinek. Úgy tudom, hogy önként Miklóssal is tudsz teniszezni. Segít-e valamit az ő versenyzői múltja? Ad át tapasztalatot neked? Rendkívül sok tanácsot ad, nagyon sokat tanultam ez alatt az 1 év alatt, amióta itt vagyok, és nagyon remélem, hogy ez egy hosszú kapcsolat lesz, és hosszú ideig fogok ide a klubba járni.
Egy Izraelből érkező ember szemében hazánkban sok olyan érték van, amit mi gyakran észre sem veszünk. Miklós szavait hallva el lehet azon gondolkodni, hogy talán mégis szerencsések vagyunk, hogy Magyarországra születtünk. Amit én szeretek Magyarországon, az igazából az időjárás, a zöld, sok víz, ami van, a Duna. Látok egy felhőt az égbe, az is jól esik. Meleg után mindig esik az eső. Ez egy jó érzés, ami Izraelben nem volt sajnos. Értékelni szerintem kell a magyaroknak a csendet, hogy nincs háború, a hadsereg az nem egy föltétlen dolog. A fiatalok tudnak tanulni tovább. Azt szeretném, hogy az emberek itt jobban értékelik, ami van Magyarországon, mert én láttam a két oldalt. Izraelben, ahova évtizedeken át csak bevándoroltak az emberek, és ahol oly sok mindent meghatároz a hagyomány, vajon mennyire lehet gyakori, hogy egy fiatal ember szakítva a tradíciókkal új hazát keres magának? Rá volt bízva az élete, hogy azt ő maga úgy rendez, hogy neki jó. Amikor azt mondta, hogy anyu, apu, nézd, én szeretnék, nem tudom, jól van, fiam, ha ő megkapja a magyar állampolgárságot, boldogok leszünk mi is. Miklós bátor és szerencsés ember, aki képes volt a változás mellett dönteni, amikor arra lehetősége volt. Szülei támogatásával otthagyott egy életet Izraelben, és ennek a döntésének köszönhetően rátalált a boldogságra Magyarországon. Hát én nagyon örülök neki, hogy pont Miki lett az az ember, aki így megmaradt anya mellett, mert tényleg megérdemlik egymást. Ő szerintem lélekben mindig is magyar ember volt. Az anyanyelve még, hogyha kezdetben nehezen is beszélt, magyar volt, úgyhogy én azt gondolom, hogy talán megtalálta a helyét. Nekem azt is mondta először, hogy ő azért jött ide Magyarországra, mert nem találta a helyét. És én azt gondolom, hogy már megtalálta a helyét. Soha nem az a fontos, hogy hova születtünk és hol halunk meg. Hogy milyen vallást tartunk, vagy milyen nyelvet beszélünk. A lényeg, hogy megtaláljuk helyünket a világban, és igaz ember módjára éljünk. Romániában zsidó voltam, Izraelben román voltam, vagy magyar, és most Magyarországban is idegen vagyok. Úgyhogy soha se vagyok az, ami kéne ott lenni, de ez nem mondjuk a fő dolog, hogy ki van melletted. Barátok, család, szerintem az a lényeg. Ha befogadnak itt, akkor biztos, hogy itt fogok élni az életemet. A film az Európai Unió európai integrációs alapjának támogatásával jött létre.